A határozott tervezetet, amelyet módosítani szeretnénk, hektáronként megszavazódott a tavasszal, már pedig olyan szinten, hogy a legelőkre való esőbért megemelte a hegyi zónákba 170 euróra, és a síkvidéken 100 euróra hektáronként. A síkvidéken 100 euróra hektáronként. Na most szerintünk, amit akkor is hangoztattunk, és azután 170 síkvidéken is igaz. A véleményünk az, hogy ezek a bérek túl magasak, és a véleményünk szerint a városvezetés ezeket a béreket az ápja-féle szubvencióhoz kötte, amit az állattartó gazdák kapnak az Európai Uniótól. Még egyszer mondom, hogy ez az ápja, ezt az ápja-féle szubvenciót, ami igaz, hogy romániai viszonylatokhoz egy jelentős összeg, ezek az állattartó gazdák azért kapják, hogy elsősorban karban tartsák a területeket, de pont ugyanúgy azért is, hogy ezeket az összegeket visszafeltessék a gazdaságukba, az állat... A törvényt ismerjük, hogy elég rosszul fogalmazok. Fetessük meg, de nem azért kapják, hogy visszafeltessék a gazdaságukba. Ezért viszik a börtönbe, be kell menni. És ön szerint kizárólag azért kapják, hogy a területet karbantartsák? Törvény szerint. Nem én szerintem, nem én döntöm. Jövedelem kiegészítés, tehát mivel nem jövedelmet, mint mezőgazdaság, szubvenció, ami nem ebben foglalja azt, hogy jövedelem kiegészítés, hanem nem, az más, nem, az más, az alapulnak kapja. Két külön dolog van. Ez azért kapja a területre. Na mindegy, a törvény nem kötelező, hogy pont ezt az összeget számlázza ki és mutassa fel, hogy pont ezt az összeget visszafektette a területre. A törvény csak arra kötelező, hogy a területet tartsa karban. Na mostan, hogyha ő hektáronként, hogyha kap 450 eurót hegyi zónában hektáronként, és egy 100 eurós befektetéssel azt a hektár területet karban tudja tartani, akkor ez a törvény keretében van, és a hátul levő összeget bektetheti oda, hova ő akarja. Na mostan, hogy fejtsünk tovább a határozott tervezetünket, én szerintem a tanács ezt a felemelt 170 eurós összeget hektáronként az ápjától kapott állattartó gazdák által vagyis ahhoz az ápja összeghez köti, amit az állattartó gazdák kapnak az uniótól. És ezért szerintünk ez az összeg túl magas. Na most, ami javasoljuk, ennek az összegnek a csökkenését a hegyi zónákba eső legelőknél 170 euróról 130 euróra hektáronként, és a síkvidékre eső legelőknél 170 euróról hektáronként 100 euróra hektáronként. kell árulni valamit? Én néhány számot, nem akarom kommentálni, sokat beszéltünk róla. Néhány számot akarok adni, jó, szárazon. Ha az ápja támogatáshoz kötöttük volna ezeket a bérleti díjakat, akkor elmondanám, melyiket ma kérjük. Síkvidék, 312 euró. Ha ezt kötjük. De javasolják, ezt is jól. Hegyvidék, 392 euró, ha 50 hektárnál nagyobb a terület. 419 euró, ha 50 hektárnál kisebb a területtömegére. Számok csak. Berecbe például 250 euró hektárja, ennyi kér a Berecki fogalmazék az önkormány. Polyánban 180 euró a bérleti díj. Ahhoz, hogy 1 hektár legelőtt rendbe tegyél, és ki tudja jövőbe adni, ahhoz 160 eurót kell fizessék. Abból a pénzből, amit bevettünk idáig, az idén 80 hektár területet takarítottunk ki, amivel azt jelenti, hogy jövőben meg tudjuk növelni annak a legelő területnek a nagyságát, amit bérbe adunk ki az idénhez képest.
Nem többet én. 15, tehát ami még egy dolgot sokkal le is, de nem akarok kommentálni, nagyon helytelen az a megfogalmazás, hogy állattartó gazdák. Nem állattartó gazdákról van szó, hanem 15 emberről. A 15 ember kapja ezt az összeget, nem az állattartó gazdák. Az állattartó gazdák kapnak külön szubvenciót az állatról. Ez egy más dolog. Azt aztán vihetik haza, és akkor be se látják. Ezt viszont ott kiadják a területet. 15 személy kapta, és kapja ezt az összeget. Mind a 15 ember aláírt a szerződést, egy része már ki is fizette az összeget. És még legalább ennyi sorba áll, hogy hát valamelyik visszamondja, hogy vegyek ki ezért a drága pénzét. Úgyhogy tovább nem kommentálom. Csak annyit szeretnék kiegészíteni, hogy mint a polgármester úr felszólalt, az a teljes alapjas támogatást, most már nem vehessük el az emberektől az egész támogatást. És ami nem reális szerintem, itt megint csak ugyanazok a törvényhozók, vagy hát nem is tudom, a törvényhozóknak is, vagy jobban mondva azoknak a hibája, akik akkor 2007-ben, amikor bementünk az Unióba, rendezték itt ezeket, hogy kikerül síkvidékre, kikerül hegyvidékre, és Kézdi-Vásárhely ezért vesztett el a hegyvidéki támogatást, mert tengerszintű mérve mi is kéne kapni. Éppen ezért nem tartom helyesnek, hogy annak az embernek nem tehet róla, hogy ő jóval kevesebb támogatást kap, mint aki, mit tudom én, Berecbe hegyvidékben van sorolva, hogy az is ugyanannyit fizessen, mint az, aki, mit tudom, Berecbe kapja a szinte tudva szubvenciót, hogyha mit tudom én, abban is vannak kitétek, madar program, stb. Tessék a tudom. Nekem az az én véleményem, hogy nem koncolgassuk az alapját támogatást. Nincs ez összefüggítve az alapját támogatással. Itt van egy terület utáni bér, sehol, sehol a tartott területben, sehol múlt, a tartott területében ez a bér nincs hozzákötve az alapját támogatáshoz, akár százalékban kell. Van egy bér, amit sok vagy kevés, biztos vagy kevés, akik igényezés biztos annak sok, de nincs azt, hogy rázsőkor az alapján, zsakkoron, vagy ilyen vagy olyan. Itt van egy bér, ami egy résznek sok, egy résznek kevés. Aki elközdi, annak sok, aki megkapja, annak kevés. Ez így van, de ez nincs a mérki. Az alapján támogatás bogozzuk, hogy az Unió nagyos, kicsitos, sokat, az még Zoltán, csak egy percet. Én kérdeznék, hogy valakinek van-e olyan, vagy van-e közöttünk olyan, aki ma annak az évben legelőtt? És mennyi hektárját? Nem, ezeket az összegeket. Mennyi? Bérbe adtam 25 hektár legelőtt. Hektárját mennyi? Hektárját 25 hektár legelőtt 20 millióért. Elmondom, hogy a magángazdáknál az az általános, és elég komoly nagy gazdákkal tartom a kapcsolatot, van esetleg 70 hektár adott bérbe, és az általános az, hogy a bérünk mindig a mindenkori alapjás összeget fizetünk, nekik a magángazdák. Ehhez képest, mint írunk 60%-ot, semmi probléma, nyilván támogatni kell. Másik dolog, hogy a terület síkvidék vagy hegyvidéki. Onnantól kezdve, hogy mi bérleményről beszélünk, a gazdának jobban van eldönteni, akarja ezt a területű bérbe venni, vagy sem. Tehát ez nem mondom, hogy nekem van egy területem, és most megfeleljük érteni, ő tudja, hogy ezért a területért, a tőlünk bérbe akar venni, ennyit kell fizetni. Tehát ez nem arra az, hogy én az ő területében dolgozom, hanem ő bérben lesz tőlünk egy terület, az a mit tudom. Annak a 18 000 egy néhány ezer embernek, 18 000 és egy néhány száz embernek, ami kézdivásárra az, hogy nem csak annak, hogy én meggyőződésem, hogy ez az összeg, egyezzük meg, ez kb. 100 000 eurós bevételt jelent. A jelenlegi átjás támogatására eső területeket veszünk, az 586 hektár talán azt hiszem, ha már jövőre remélem kiegészül ezzel a 70 hektár. Tehát én gondolom, hogy kézdivásárnak erre a pénzre szüksége van, mert veszőparipán, de meggyőződésem, hogy ezek az épületek azért ilyen szépek, mert kézdivásárhelyek jók mindig vagy. Tehát nem tartom egyáltalán ezt az összeget túl magasnak, főleg, hogy a tavalyi 277-273 helyet most már 400 körüli magasságokban. Én gondolom maradok még elég szépen beruházásra is.
Egyetértek sok minden, amit mondott, de egyen nem értek egyet. Szerintem Készivásárhely azért olyan szép, mert az embereknek volt vagyona. Az emberek építették ezeket a házakat, gazdálkodtak, nyereséget gazdálkodtak is, azt befektették a házakat, szép házakat építettek. Tökéletesen igazol, a Kézdivásárhelynek viszont jelen pillanatban is van közel 1000 hektár erdője, összegyűjtő volt az közösségi földön is. Egész. Volt az is. Már nem feltételezem, hogy a román államot való ezt. Jó, kész. Köszönöm szépen. Én csak annyit szeretném volna mondani, hogy volt annak egy olyan mondás, hogy Sarközben annyit épített, hogy most le se tudjuk messzelni. Azok az emberek, akiknek volt vagyonos, felépítették Kézdivásárhelyen, szorgalmasak voltak, még minden nekünk kötelességünk fenntartani. Legalább olyan szépen, mint hogy ez meg volt építve, és ahhoz kell ez pénzt. Jó, És még egyébként, mert most lehet, hogy a különbségében még vissza fogok térni, sajnos. Akkor szavazatra van bocsánat a 9-es pontot. Írt egyet ezzel a tanácshatározat módosítása. Ki az, aki tartózkodik, ki az, aki ellenzi.